Kegyelem és békesség az Úr Jézus Krisztus által. Sok szeretettel köszöntöm a testvéreket, vendégeket ezen a szombatnapon. Isten dicsőítésére énekeljük el a 20-as számú ének első és harmadik versét. Imádkozzunk. Drága jó mennyei Atyánk, szívvel állunk meg előtted. Köszönjük azt, hogy te velünk vagy, hogy velünk voltál és velünk is leszel. Kérünk, küldd el most a te szent lelkedet, add, hogy a prédikáció, a szolgálatok, amiket hallunk, azok a mi szívünkig eljussanak, és erőt adjanak a következő hétre is. Kérünk, áld meg azokat is, akik nem tudnak itt lenni, rájuk is áraszt ki a szombatnapi áldásodat. A te kegyelmedből. Amen. Most az adományok begyűjtése előtt hallgassuk meg az adománygyűjtéshez tartozó felolvasást. Megtanultam, hogy megelégedett legyek. A Biblia egy tanulható folyamatról beszél, amikor a megelégedettség tulajdonságáról is, bármilyenek is a körülmények. Mert én megtanultam, hogy megelégedett legyek, mondja Pál. Tudok szűkölködni, és tudok bővölködni is. Mindig mindenhez hozzászoktam. A jól lakáshoz is, az éhezéshez is, mindenre van erőm abban, aki engem megerősít. Ez a vers azt jelenti, hogy a megelégedettség a lelki szempontokra is koncentrál, nem csak az anyagi dolgokra. Mivel szerencsétlenség mindenkit elérhet, hogyan lehetséges az itt említett megelégedettség kialakítani magunkban, amikor szükségben vagy próbákban vagy. Ennek megértéséhez a kulcs a 11 és 13 versekben található. Pál lényegében arról beszél, hogy minden körülmények között megtanult elégedetnek lenni. Először is a megelégedettség nem mentesít minket attól, hogy valami jobb megoldást keressünk, az indokolatlan aggodalmat felszámoljuk. Abban az esetben, ha nem kaphatjuk meg valamit, vagy az nekünk nem lenne megfelelő, akkor a megelégedettség érzéseiben higgadtságot, békességet teremt. Így segíthet a megelégedettség elkerülni az pénzügyi adósságot. A legtöbb adósságot akkor szabadítjuk magunkra, amikor türelmetlenek vagyunk és kiegyensúlyozatlanok, olyat akarunk, amit nem engedhetünk meg magunknak. Másodszor a tizedés adomány gyakorlata az Istenbe vetett bizalmat erősíti. Isten az, aki mindent biztosít számunkra, bízzunk gondviselő jelenlétében. Pál nem érezte magát korlátok közt, amikor a hiányt szenvedett, mert lényegében azt mondja a 13. versben, hogy mindenre van erőm a Krisztusban. Nem azt mondja, hogy ha kölcsönt veszel fel, mindent el tudok intézni. Vannak, akik pénzkölcsön felvételében látják a megoldást.
A Biblia azt tanítja, mivel Krisztus gondviselésére bíztam magam, nem a pénzkölcsönt látom a problémám megoldását. Jézusra várok, az ő kezében van az életem. Jézus nem csak arra korlátozódik, ami most a kezemben van. Mivel Krisztusban bízom, ellenséges körülmények közepette is, akik Isten szeretik, minden javukra van. Jézus isteni jelenléte elegendő nekem minden körülményekben. Azzal a lelkülettel adjuk vissza tizedeinket, és adjuk be adományainkat, hogy bízzuk magunkat a gondviselésre, és kerüljük el a szükségtelen adósságokat. Helyezzük Istent az első helyre, és magunk vágyait egy kicsit hátrébb. Ámen. Szedjük össze az adományokat. Drága Mennyei-Atyánk, köszönjük neked, hogy itt állhatunk előtted, Szent Szombat napodon, napunkon. Köszönjük, hogy az elmúlt héten is gondoskodtál rólunk, akár lelkileg, anyagiakban, és a jellemünket kovácsoltad, hasonlóvá, mint te vagy, Uram. Köszönjük neked, hogy anyagiakban is gondoskodtál rólunk. Köszönjük, hogy most egy részét ide hozzuk eléd. Hálásak vagyunk azért, hogy jó sáfároknak tartasz minket, és amit most elhoztunk neked, annak az útját kíséred, de az otthon maradottat is bölcsen tudjuk beosztani. Minden a te dicsőségedre történik, Uram. Ámen. Most egy énekszolgálatot hallgassunk meg a fiataloktól. Szavam, népemhez küldelek én. Tövés és gaz, vér és panasz, meddig hallgassam még én. Küldelek én, megáldalak én, csak menj és hirdd el szavam. Csak menj és hirdd el szavam. Tüzessé teszem ajkaidat, gyémántá homlokodat. Népemnek őrévé rendellek én, lelkemet adom mellét. Küldelek én, megáldalak én, csak menj és hirdd el szavam. Küldelek én,
Köszönjük szépen a szolgálatot. Most sok szeretettel köszöntöm Szerémi Évit. Először a gyerekekhez fog szólni kis segítséggel, és utána kívánjuk a Jóisten áldását a szolgálatodra. Sok szeretettel köszöntöm a gyerekeket, és nem biztos, hogy mindenki emlékszik, de mikor legutóbb itt voltam, és gyerektörténetet meséltem, akkor igazából nem is egy igazi történetet hoztam, nem tudom, emlékeztek-e, csak egy ilyen nagyon érdekes, különleges madárról meséltem, aki nekem különleges. De most képzeljétek el, egy igazi mesét hoztam nektek, mégpedig szerintetek ki ez a mesekönyv? Mondjuk valamelyik gyerekemé. Zsejke, szerinted ez kié? Lehet ez az enyém, ez a mesekönyv? Képzeljétek el ezt a mesekönyvet, a legutóbbi születésnapomra kaptam egy nagyon kedves keresztény barátnőmtől, és amiért fontos most ez a gyerektörténet, mert utána a felnőtteknek is ezt fogom folytatni, amikor oda fölállok. És hogy ne legyen olyan unalmas a mese, meg hogy több szereplő is van benne, ezért majd lesz itt segítségem, aki majd olvassa nektek ezt a mesét. Jó? Úgyhogy azt kérem, hogy a felnőttek is nagyon figyeljenek, mert majd vissza fogok utalni a történet egy-két szereplőjére a prédikációba. Egyszer volt, hol nem volt, nem is messze innen, volt egyszer egy kút. A mező közepén áldogált egymagában, de soha nem volt egyedül. Hajnalban a csorda kolompolása ébresztette, a bivajok érkeztek hozzá vízért. Aztán sorra jöttek a többiek, az őzek, a szarvasok, kimerészkedtek az erdőből, hogy a kútnál ők is szomjukat oltsák. És hamarosan megérkeztek a vaddisznók is a kis vadmalacaikkal. A kút örvendezve várta őket, és büszke volt rá, hogy ilyen sok teremtményt tart jól a vizével. Szívesen hallgatta, mit beszélnek körülötte az állatok, és hogyan nevelik a vaddisznók a kis lögdösödő vadmalacokat. Olykor egy-egy vándor is megállt mellette. Ivott a vizéből, majd hátát a kútnak vetve megpihent. A madarak is minden nap felkeresték, felröppentek a kút szélére, és elmesélték neki, hogy hol jártak, merre jártak és mit láttak. A kút azonban nem szólt senkihez. Csak állt a mező közepén, és mosolygott. Egyszer egy mátyás madár egy magocskával a csőrében röppent a kútra, és amikor köszönésre nyitotta a csőrét, kipottyant a maga szájából, és a kút mellé esett. A madár hiába kereste, egész nap nem találta sehol, mert a mag jó mélyre hullott, és azonnal befúrta magát a földbe. Ott éldegélt és növekedett, majd egy tavaszi reggelen kidugta a fejét a földből. Az ág nőtt, növekedett, kicsi fává serdült, majd ahogy múltak az évek, óriási tölgyfa lett belőle. Attól kezdve a vándorok már nem a kútnak támasztották a hátukat, hanem a tölgyfának. De a kút nem szomorkodott emiatt, szilárdan állt a helyén, a mező közepén, és csak mosolygott és mosolygott. A tölgyfa sosem beszélgetett a kúttal, éldegéltek egymás mellett szótlanul. A kút nem akarta beszéddel zavarni a fát, de sokat gyönyörködött benne, mert ahogy a tölgy egyre szebb, egyre terebélyesebb lett, a kútnak is egyre több jutott az árnyékából. A tölgyfa pedig tisztelte a kutat azért, hogy mindenkit meg tud itatni, s jól tudta, hogy a kút vize nélkül az ő élete sem tartana sokáig, kiszáradna. Történt azonban egyszer, hogy a kút úgy érezte, kevesebb a víze, mint amennyi az előző nap volt. Egy pillanatra megijedt, de aztán megnyugodott, mert látta, hogy ennyi víz is elég a szomjazóknak. Ám a víz másnap megint kevesebb lett, harmadnap még kevesebb, aztán mégis egyre kevesebb. A 10. napon a kút arra ébredt, hogy egy csöpp víz sincs benne.
Jaj, mi lesz most a bivajokkal, az őzekkel, a szarvasokkal, a vaddisznókkal, meg a kismalacokkal? Mi lesz a vándorokkal? Jaj, mi lesz velem? Veled? Mert mi történt veled? Nekem is te adsz inni, én is a te vizedből táplálkoztam, ha te kiszáradsz, én is elpusztulok. A kút meglepődött. Azt tudta, hogy az állatok az ő vizéből isznak, de azt, hogy a hatalmas tölgyfa is, azt nem. Ezt nem gondolta volna. Ám hiába törte a fejét, elképzelni sem tudta, hova tűnt belőle a víz. Nagyon sokáig gondolkodott rajta, bár igazából eddig azon sem gondolkodott, hogy mitől volt ilyen bőségesen benne. Nem tudom, mi történhetett. Egyszer csak elapadt a vizem, és igazán nem tudom, mit tehetnék most. A tölgyfa gondolkodóba esett. Amennyire tudta, kinyújtóztatta a törzsét, körülnézett a vidéken, hatalmas mezőt látott, fákkal, virágokkal, de hiába fordult bármerre, sehol nem látott egyetlen folyót vagy patakot sem. Majd feltekintett az égre, de esőfelhők sem voltak. 7 ágra sütött a nap, úgyhogy jobbnak látta, ha nem is nyújtózkodik tovább, mielőtt megperzseli. Egyetlen folyót vagy patakot sem látok errefelé, és egyetlen esőfelhő sincs az égen. Akkor ez azt jelenti, hogy bizonyára hamarosan meghalok. Gondolta a kút, és sajnálni kezdte az őzeket, a szarvasokat, meg a bivajokat, és a vaddisznókat. A tölgyfa, mintha kitalálta volna a kút gondolatát. Meg kell találnod a vizeket, ha azok nem jönnek el hozzád, neked kell értük menned. De hiszen én nem tudok járni. Dehogy is nem. 100 éve állok már ezen a mezőn, még soha egyetlen lépést sem tettem. Hogyan tudna járni egy kút? Egyszerűen. Nem előre, meg hátrafele kell menned, ahogy a vándorok meg az állatok teszik, és nem is felfelé, ahogy a madarak. Egy kút, csak kút, módjára járhat. Kút módjára? Azt meg hogyan kell csinálni? Mi sem könnyebb annál. A kutak csak lefelé tudnak járni. Ahhoz, hogy vizet találj, neked is mélyebbre kell ereszkedned. A kút elgondolkodott, nem igazán bízott a tölgyfa ötletében, hiszen sosem hallott még járkáló kútról. De másnap hajnalban, mikor meglátta a vizet hiába kereső őzeknek a szomorú tekintetét, nagy elhatározásra jutott. Megpróbálom, hogyan kezdjek hozzá? Először is meg kell tanulnod nyújtózkodni. Nézd meg én, hogyan csinálom. Azzal a tölgyfa kiegyenesítette a törzsét, megigazgatta az ágait, és elkezdett nyújtózkodni az ég felé. Legfelső ágait olyan magasra emelte, hogy a kút el sem látott odáig. Ugyanezt kell neked is csinálni. Azzal a különbséggel, hogy neked lefelé kell megnyújtanod magad, meglátod, sikerülni fog. A kút nagyon szerette volna, ha igaza van a tölgyfának, megigazgatta 100 éves köveit, gondolatban megsimogatta az oldalán megbújó mohákat és az apró élőlényeket, majd odasúgta nekik. Kapaszkodjatok, indulunk! Azzal elkezdett nyújtózkodni, csak úgy recsegtek, ropogtak a kövek, ahogy a kút megpróbált mélyebbre jutni. Dübörgött a föld egy pillanatra, még a tölgyfa is kibillent az egyensúlyából. De hiába, a kút csak egy kicsivel tudott mélyebbre kerülni. Nem sikerült. Próbáld meg újra. Most csináld sokkal erősebben. A kút összeszedte minden erejét, de hiába. Úgy kiszáradt már alatta a föld, hogy csákánnyal sem lehetett volna földazítani. Nem tudom megcsinálni, bármennyire akarom. Túl öreg vagyok már ehhez. A tölgyfa belátta, hogy a feladat meghaladja a kútnak az erejét. Bizony nem könnyű egy 100 éves kútnak megtanulni járni. Ne sírj, majd kitalálunk valami mást. És a tölgyfa gondolkodott, 1 napig, de nem jutott eszébe semmi. 2 napig, de még akkor se. Majd végül, 3. napon egyszer csak felkiáltott. Megvan. Ha te nem tudsz elmenni a vizekért, majd elmegyek értük én. Hogyan? Járkáló tölgyfákról sem igen hallottam még. Nem is hallhattál, ám bár a legöregebb fák azt mesélik, hogy egyszer egy fenyőfa megtanult járni, de annyi baja lett belőle, hogy inkább abba hagyta a jövésmenést. Azt hiszem, az lehetett vele a baj, hogy ő is a vándorok módjára képzelte el a lépegetést. Pedig megtalálhatta volna, amit keres, ha fa módjára teszi ugyanezt. Fa módjára? Hogyan lehet fa módjára járkálni? Épp úgy, mint kút módjára.
Nem előre és hátra, jobbra és balra kell elindulni, hanem lefelé és fölfelé. De arra gondoltam, ha kicsit abba hagyom a fölfelé nyújtózkodást, és ehelyett a gyökereimmel fogok elindulni, talán bejárhatom a föld alatti birodalmakat, és megtalálhatom az elveszett vizeket. És nem fogsz félni a föld alatt? Majd arra gondolok, hogy az ágaim és a leveleim, na meg a törzsem is a föld felett vannak, és napfényével letetnek engem. Meg arra, hogy te is visszavársz engem a vizekkel együtt. Mindketten elhallgattak. A kút azért, mert kaparta valami a torkát, a fa pedig azért, mert már elkezdte a készülődést. Tudta, ahhoz, hogy sikerrel járjon, néhány napig meg kell változtatni a rendet, ahogy ő eddig működött. Nem a gyökereknek kell táplálniuk a fa többi részét, hanem a törzsnek, az ágaknak és a leveleknek kell a gyökeret, hogy azok minél messzebbre tudjanak jutni. Így néhány napig lehet, hogy nem fog nőni, de talán visszaszerezheti a vizeket a kútnak, és megmentheti őt. Amikor feljött a nap, a tölgyfa elkezdte a vándorútját. A törzsét szilárdan a földhöz szorította, és elindult lefelé. Sokáig barangolt a föld alatt, nem félt és nem is tévedt el. Az 5. napon azonban megállította valami. A gyökere minduntalan beleakadt valamibe. A fa szemügyre vette az akadályt. Egy hatalmas kő feküdt előtte. A tölgy mindent megtett, hogy arrébb lökje, de nem tudta. Rájött, hogy a kő nem csak az ő útját zárja el, hanem a vizekét is. Bizony a kő nem engedte a kúthoz a patakokat és a csermelyeket. Te zártad el a kúthoz vezető utat? Miféle kútról beszélsz? Én csak egy napon ide vagyok, Antam, és semmiféle kútról nem hallottam. Ekkor a tölgyfa elmesélte a kőnek, hogy áll a mező közepén egy kút, akinek egyik napról a másikra elapadt a vize, és nem tud inni adni sem az állatoknak, sem pedig a vándoroknak, nem beszélve a fákról. A kő elszomorodott. Nem is tudtam, hogy ennyi bajt okoztam. Elvonulnék, ha tudnék, de nem tudok. A tölgyfa felsóhajtott. Milyen jó, hogy nem egy gonosz kő zárta el az utat, gondolta, és a kőhöz fordult. Ha segítek neked, arrébb gurulsz? A kő boldogan beleegyezett. Ekkor a tölgyfa, a gyökerei körbefonták a követ, jó erősen megszorították, a kő is belekapaszkodott a gyökerekbe. Vártak néhány pillanatig, majd a tölgyfa arrébb lódította a követ. Abban a pillanatban, ahogy a kő elkerült a helyéről, a vizek hangos zubogással megindultak a kút felé, és folytak rendületlenül. Most már semmi nem állta az útjukat. A tölgyfa is megköszönte a kőnek a segítséget, és elindult hazafelé. Mire a mezőre ért, a kút már megtelt vízzel, és épp úgy mosolygott, mint azelőtt. Hamarosan megjelentek körülötte a bivajok, az őzek, a szarvasok, a vaddisznók és a vándorok is. Többé nem is maradt senki szomjas azon a mezőn, ahol egy tölgyfa őrizte a kutat. Hát idáig tartott ez a mese, és én azt szeretném kérdezni, hát most a picikéktől lehet, hogy annyira nem, de mondjuk Veselke meg Simonitva, hogy nektek melyik szereplő tetszett a legjobban ebbe a mesébe? Neked a tölgyfa, neked a kő, igen. És miért tetszett a tölgyfa? És neked miért tetszett a kő? Azon kívül, hogy te játszottad a követ. Igen. Hát már nem volt gonosz, Mert, hanem egy jó kő volt. mert egy jó kő volt. Nekem azért tetszik egyébként ez a mese, és azért gondoltam, hogy elmutatom nektek, mert ebben nagyon sok olyan szereplő van, akitől nagyon jókat tanulhatunk. Például a tölgyfától, aki nagyon jó társa és barátja volt ennek a kútnak, és amikor szüksége volt rá, akkor segített neki. És a kő is, aki lehet, hogy okozott egy kis bosszúságot, de semmi rossz szándék nem volt benne, és amikor megtudta, hogy ő rosszat okoz, akkor egyből segíteni akart. És én azt kívánom nektek, hogy legyetek ti is olyan barátok, mint ez a tölgyfa volt, hogyha az, aki mellettetek van, annak segítségre van szüksége, akkor ti ott legyetek mellette, és segítsetek neki. Köszönöm, hogy meghallgattatok minket.
ahogy mondtam, ezt a mesekönyvet az elmúlt születésnapomra kaptam egy nagyon kedves keresztény barátnőmtől, akivel nem feltétlenül a hitünk miatt vagyunk barátok, de ez úgy még szorosabbá fonja, ami egyébként már lassan közel 20 éves barátságunkat. És ezt így mindig azért tudjuk egymásról, és ha arról van szó, akkor erre mindig figyelünk, és ebben erősítjük is egymást. És amikor én kezembe vettem ezt a könyvet, akkor először azt gondoltam, hogy biztos azért kaptam én ezt a barátnőmtől, mert hogy coach vagyok, és coachként az ügyfeleimnek abban segítek, hogy megtalálják azokat az akadályokat, amik őket megrekeztik valahol, ami miatt nem tudnak fejlődni, vagy nem tudnak kikerülni egy rossz helyzetből. És aztán annyira érdekes érzés volt, mert ahogy elkezdtem olvasni ezt a könyvet, azt éreztem, hogy én ezt nem azért kaptam, én ezt a hitem miatt kaptam ezt a könyvet. És hát már lassan megint születésnapom lesz, tehát már nem most volt, és azóta nagyon sokszor egyébként így időnként eszembe jut, előveszem, végigolvasom, és aztán próbálok keresni hozzá olyan történeteket a Bibliából, ami vagy megvilágítja, vagy mutat egy ugyanolyan történetet, mint ahogy itt valamelyik szereplő foglalkozott. És mivel egyébként nekem akárhányszor elővettem, mindig valami más üzenetet tudott Isten küldeni rajta kívül, amire figyeljek, ezért úgy gondoltam, hogy szerintem nektek is lesz olyan, amit tud üzenni Isten, és ami tud erősíteni majd a következő hetekben. És ahogy mondtam a gyerekeknek, igazából minden szereplő olyan, akitől egyébként tanulhatunk valamit, aki valamiben példaértékű, és aki az ő viselkedésével igazából az Isten szeretetét példázza nekünk. Kezdjük a kúttal. Ha belegondolunk, ez így úgy tűnik, hogy hát ez ilyen nagyon kézenfekvő, azért a kút hasonlatát nagyon sokszor használja Jézus is egyébként, és Isten is, de azért nézzük meg, hogy milyen volt ez a kút. Ez a kút egy igazi, megelégedett szolgálattevő volt. Én ezt így tudtam megfogalmazni magamnak. Ő állt a mező közepén, szilárdan, és örömét lelte abban, hogy válogatás nélkül bárkit, akinek a szomját neki oltania kellett, az oda mehetett hozzá. És ő mindegyiket kiszolgálta az ő vizével. Nem foglalkozott vele, hogy kiféle, miféle, hogy esetleg kicsit rakoncátlan, vagy hogy félénk, vagy esetleg nagyon hangos, vagy hogy rendszeresen oda megye hozzá, vagy lehet, hogy csak egyetlen egyszer találkoznak. Ő azt a feladatot, amiért oda lett állítva a mezőre, ő ezt a feladatot válogatás nélkül mindenkinek, ezt a szolgálatot mindenkinek megtette. És pontosan tudta, hogy mi az ő feladata. Nem akart másik feladatot, nem hőbörgött azon, hogy miért pont ezen a mezőn állott ő középen egyedül, és ezt a feladatot szerényen és alázattal, és teljes örömmel teljesítette, mert ugye többször írta, hogy ő csak ott állt, adta a vizet, és mosolygott. És ez akkor sem változott, amikor mellé került valaki, aki igazából részben átvette az ő szerepét. Ugye egyszer csak felnövekedett mellette az a tölgyfa, és a vándorok ugyan inni még hozzámentek, de már nem nála pihentek meg. Nem oda támasztották a hátukat, hanem már a tölgyfánál pihentek meg. És ő mégsem, nem lett féltékeny erre a tölgyfára, nem irigykedett, hogy elveszi a vándorokat tőlem, meg eddig ők hozzám jártak és velem voltak, hanem arra koncentrált, hogy az ő feladata az, hogy ő inni adjon. És ezt ellátta, és ezt örömmel tette, és örömmel szolgálta. És meglátta azt, hogy az a másik, aki mellé került, és ugyan valamit az ő feladatából elvett, abban mi az, ami különleges. Meglátta azt, hogy miért lehet hálás azért a társért, aki mellé került. Ugye benne volt a mesében, hogy abban gyönyörködött, hogy milyen nagy lett ez a tölgyfa, és élvezte azt az árnyékot, amit ő maga is kapott a tölgyfától. És ha végig gondoljuk Jézusnak a földi életét, ő ugyanígy
élte itt az ő szolgálatát, és teljesítette a szolgálatát a földön. Pontosan tudta, hogy mi a feladata, mi a célja. Nem akart mást. Nem foglalkozott azzal, hogy inkább így, inkább úgy. Ő nagyon tudatosan azzal a szolgálattal élte itt az életét, amiért lejött. És ezt többször el is mondta, hogy ő miért van itt. Ugye olvashatjuk a Bibliában, nem azért jöttem, hogy az igazakat hívjam, hanem hogy a bűnösöket megtartsam. Egy másik helyen ugye azt mondja, hogy nem azért jöttem, hogy kárhoztassam a világot, hanem azért, hogy megtérésre hívjam őket. Azért jött, hogy megmentsen minket. És ő ezt a célt soha nem tévesztette szem elől. És ugyanúgy, mint ahogy a tölgyfa nem válogatott, hogy kinek ad inni, a kút nem válogatott, hogy kinek ad inni, Isten sem válogatott, hogy kit tanít. Ugye? Volt, hogy a tanítványokat tanította, de a farizeusokat ugyanúgy tanította, a vámszedőket ugyanúgy, a bűnösöket ugyanúgy, a mindenféle betegeket ugyanúgy tanította, és ugyanúgy beszélt nekik Istenről, és átadta az Istennek a szeretetét. És mindezt örömmel és alázattal végezte a teljes szolgálatában. Ez volt az egyik, ami egyébként bennem ilyen nagyon megszólított a legelső olvasásra. Aztán később, amikor olvastam, nagyon megfogott az, hogy milyen viszonyban volt a kút és a tölgyfa egymással. Ugye azt olvastuk, hogy igazából nem beszélgettek. Nem beszélgettek egymással, de mindketten kölcsönösen figyeltek a másikra, és nem foglalkoztak a másiknak a hibáival. Ugye a kút nem akarta zavarni a fát, abban, hogy ott a madarak az ágára szálltak, meg a vándorok oda dőltek a törzséhez, meg abban, hogy növekedik, vagy nem is tudom, de hogy nem akarta zavarni azzal, hogy beszél hozzá. És ahogy ugye mondtam, nem volt féltékeny arra, hogy bizonyos kiváltságok, azok most már a tölgyfához kerültek, vagy bizonyos feladatokat most már ő lát el a madarakkal, vagy akár a vándorokkal. És a tölgyfa is azt olvasjuk, hogy tisztelte a kutat. Pontosan tudta, hogy a kút nélkül ő sem élhetne, és tisztelte őt abban a feladatban, amit ellátott. És nem foglalkozott ő sem azzal, hogy hát azért már kicsit mohás ott az oldala a kútnak, meg ott vannak benne mindenféle kis állatok, bogarak, azért nem tökéletes az a kút. De tudta, hogy a kút azt a szolgálatot, amit végez, az teljes szívvel és örömmel végzi ott. És az az ő dolga. És ezért tisztelte őt és felnézett rá. És számomra ez egy olyan szép kép, hogy így érezni azzal az emberrel, aki mellettem van, és mindegy, hogy ez az ember a családban, a munkahelyen, vagy itt a gyülekezetben van mellettem, még ha nem is feltétlen beszélünk, de figyelni rá úgy, hogy én lássam azt, hogy ő miben szolgál, és ezért a szolgálatért tisztelni őt. Ez számomra egy ilyen nagyon, nagyon szép kép, mert azok az emberi érzések, amik bennem időnként sajnos előjönnek, és nyilván azt gondolom, hogy nem vagyok ezzel egyedül, hogy azért csak észreveszem, hogy mi bennem annyira tökéletes, mit lehetne itt jobban, vagy én jobban tudnám csinálni, esetleg azt, amit ő csinál, nekem az jobban menne, vagy esetleg irigykedni azért, hogy az most ő csinálja, és nem én. Ezek az érzések itt nem voltak. És igazából Jézusnál ugyanezt láttuk. Egyetlen egy korábbi prófétánál, vagy akár Keresztelő Jánossal szemben sem nyilatkozott soha úgy, hogy bármiféle irigység lett volna. Pontosan tudta Jézus, hogy nekik mi volt a feladatuk. És azt a feladatot, amit Isten rájuk bízott, elvégezték. És tudta, hogy neki mi a feladata. És ő arra a szolgálatra koncentrált, amiért lejött. És aztán ami itt eszembe jutott, hogy mi mindannyian egy-egy kút vagyunk. Azon a mezőn, ahova Isten odaállított minket. És nem feltétlenül csak egy mezőn vagyunk ilyen kutak, mert lehetünk a családba is, lehetünk a munkahelyen, vagy egy másik közösségben, ahol lakunk mondjuk, ott a környezetben, és akár itt a gyülekezetben is. Mi mindannyian egy-egy kút vagyunk azok között, az emberek között, akik közé Isten helyezett minket.
És mi közöttük élünk. És egyébként így gondolkodtam, hogy jó, hát azért kútnak lenni nem túl bonyolult, ott kell állni, aztán ha valaki jön szomjas, akkor annak adni vizet. De azért ez mégsem ilyen egyszerű, ha ebben nagyon belegondolunk, mert hogy azért nem mindegy, hogy milyen vizet adunk. És szeretném, ha most elolvasnánk János evangéliumából a 4. fejezet 10. és 14. versét. Vagy 10-től 14-ig, bocsánat. Ugye itt ez, amikor a szamáriai asszonnyal beszélget Jézus a kútnál, ez az a történet, annak a történetnek hát igazából a közepe. Jézus így válaszolt. Ha ismernéd az Isten ajándékát, akkor tudnád, hogy ki az, aki vizet kért tőled, és akkor te kértél volna vizet tőle. Ő pedig friss forrásvizet adott volna neked. Ekkor az asszony megkérdezte. Uram, hogyan vennél forrásvizet, hiszen vödröd sincs, a kút pedig mély? Nagyobb lennél, mint Jákob atyánk, aki ezt a kutat adta nékünk. Ő maga is ebből ivott, a fiai is, meg a nyájai is. Jézus így válaszolt. Akik ebből a vízből isznak, azok újra megszomjaznak. De aki abból a vízből iszik, amelyet tőlem kap, az soha többé nem szomjazik meg. Sőt, az a víz, amelyet én adok neki, forrássá válik benne, és olyan víz ömlik majd belőle, amely örök életet ad. Elég egyértelműek Jézus szavai, nem? Ugyanúgy egy kúthoz hasonlít minket, ő is, de van egy feltétel, hogy mi kútként működni tudjunk. Az, hogy először nekünk kell innunk Isten vizéből. Nekünk kell innunk az Isten szeretetéből, hogy tovább tudjuk adni. És ha mi ittunk abból a vízből, amit csak az Isten adhat nekünk, akkor ugye itt azt mondja, hogy az forrássá válik bennünk, és tovább tudjuk majd adni azt a vizet, ami azoknak, akik körülöttünk vannak, akik közé minket Isten helyezett, az örök életre ad lehetőséget. Mégis van, hogy akármilyen szeretettel és alázattal próbáljuk végezni azt a szolgálatot, amivel Isten megbízott minket, menjetek el és tegyetek tanítványokká minden népeket, és amikor ezt a hétköznapjainkban a körülöttünk lévő emberek között akarjuk megtenni, azért van, hogy előfordul, hogy a mindennapok pörgése, a feladatok, esetleg azok a problémák, azok az akadályok, amikkel nekünk kell megküzdenünk, azok olyan, mintha így picit kiapasztanának minket, és nem tudjuk azt a vizet továbbadni, amit Isten belénk helyezett. Mint ahogy ebben a történetben is. Van olyan akadály, amikor egyszerűen képtelenek vagyunk. De én hiszem azt, hogy nem csak ebben a mesében, ami itt volt, hanem egyébként is, és majd mindjárt erre is hozok történetet, Isten minden kútja mellé állít egy ilyen tölgyfát, aki egy olyan társ, egy olyan barát, aki, hogyha az embernek valami akadály van, valami miatt nem képes az Isten szeretetét továbbadni, akkor ez a társ ezt észreveszi mellette, és megpróbál neki segíteni benne. És lehet, hogy egyedül nem tudnánk, de azzal a társal, akit Isten odahoz, azzal már le tudjuk küzdeni ezt az akadályt. És nem biztos, hogy egyébként ez feltétlenül egy nagyon közeli barát, lehet, hogy éppen csak egy fele barát, lehet, hogy valaki, akit csak átmenetileg küld egyébként Isten az utunkba, de azért küldi, hogy segítsen nekünk. Hogy abban az adott helyzetben segítsen vinni a mi terhünket, leküzdeni a mi problémánkat, vagy egyébként csak egyáltalán könnyebbé tenni. Aki támogat, és ott van mellettünk. És van egy másik történet, amit egyébként szeretnék most idehozni, aztán majd tovább menni ezen a vonalon, hogy milyen is, amikor mi magunk tölgyfák vagyunk egyébként, és tölgyfává tehet minket Isten. Ez a másik történetben egyébként hasonlóan elkötelezett és kitartó barátokról olvashatunk. Ez pedig a Lukács evangéliuma 5. fejezetében olvassuk a történetet, és én most itt csak a 17-től a 20. versig fogom olvasni. Ugye a béna férfinek a története.
Egyik nap, amikor Jézus éppen tanított, farizeusok és törvénytanítók is hallgatták, akik Galilea és Júdea különböző városaiból és Jeruzsálemből érkeztek. Az örökkévaló ereje volt Jézussal, hogy gyógyítson. Eközben néhány ember érkezett, akik hordágyon egy megbénult férfit akartak Jézus elé vinni, a nagy tömeg miatt azonban nem jutottak a közelébe. Ezért felmentek a tetőre, kibontották, és úgy eresztették le a hordágyat Jézus elé. Amikor Jézus látta a hitüket, a beteghez fordult, és így szólt: Barátom, a bűneid meg vannak bocsátva. Ebben a történetben azt látjuk, hogy az a férfi, az a béna férfi egyedül képtelen lett volna leküzdeni ezt az akadályt. Azt az akadályt, hogy ő Jézushoz jusson. Nem azt, hogy bejusson a házba, már eleve magát azt, hogy oda jusson. És azok a barátok, akiket Isten mellé helyezett, azok voltak azok, akik segítettek neki. Akik tudták támogatni abban, hogy az a bénultság, ami rajta volt, az megszűnjön. És én azt gondolom, hogy nekünk is van, hogy a mi hittestvéreink, a mi barátaink, akár a mi szomszédaink, vagy a családtagjaink nagyon sokszor azért vannak mellettünk, és azért helyezi őket Isten akkor is úgy oda mellénk, mert arra van szükségünk, hogy az a bénultság, amit valamilyen akadály okoz, azt segítsenek leküzdeni, mert lehet, hogy egyedül erre nem vagyunk képesek. És lehet, hogy az a segítség, amit ő ad, az nem ez lesz, mint amit itt a fánál olvastunk, hogy először megpróbált tanácsot adni, végig gondolta, de azért lelkiismeretesen végig gondolta, hogy mit tudna ajánlani, és először megpróbálta azt, hogy oldja meg magának a problémát, és ebben tanácsolta. De amikor azt látta, hogy ez nem sikerül, akkor nem azt mondta, hogy jó van, biztos nem próbáltad rendesen. Nem? Jó, ha magán nem segít, akkor én nem foglalkozok vele tovább. Nem, hanem azt mondta, hogy jó, látom, hogy te megpróbáltad, és nem sikerült, akkor majd segítek neked én. Eddig te voltál az, aki tápláltál engem, és nekem is szükségem van rád. És akkor segítek neked én. Itt ebben a történetben a Bibliában erről nem is volt szó, mert ez az ember ugye képtelen lett volna saját magán segíteni. De milyen barátok voltak ezek, micsoda szeretettel voltak felé, hogy az nem derül ki, hogy milyen messziről hozták ide, őt az ágyába, de valahonnan már eleve idehozták, elhozták idáig. Próbáltak keresztül férkőzni a tömegen egy hordággyal, és aztán végül oda jutottak, hogy fölmásztak a tetőre is, még ha nem is ilyen cseréptető volt akkoriban, tehát egyszerűbb volt a bontás, de akkor is fölmásztak a tetőre, és találtak egy igazából ilyen kicsit lehetetlennek tűnő módszert. Nem? Tehát nem ez lett volna az első, hogy jó, akkor a tetőn keresztül majd oda visszük Jézushoz, nem ez a legelső, de találtak egy olyan utat, egy olyan módszert, amivel el tudták hárítani az akadályt, és lehetőséget kapott a társuk arra, hogy a bénultságából meggyógyuljon, hogy itt Jézus meggyógyítsa. És itt is erről volt szó, hogy egy olyan utat próbált először megtanítani a tölgyfa ennek a kútnak, amit még ő soha nem próbált. És ez nem feltétlenül azért annyira extrém út itt, azért ha a tetőnél is látjuk, azért nyilván egy ilyen kicsit megdöbbentő, meg különleges, de azért nem feltétlenül nagy extrém dologra kell gondolni, csak valami másra, mint ahogy eddig próbálta. És az nem ment. És aztán ez ő is megtette, és elindult. És elkezdett ő cselekedni, mert látta, hogy egyedül nem lesz képes a barátja. És igazából az igaz barát az ilyen, aki ott áll, észreveszi, ha szükségünk van a támogatására, észreveszi, ha most nem vagyunk olyan jókedvűek, nem vagyunk éppen telve vízzel, az Isten vízével, és hajlandó az idejét, az energiáját és a szeretetét arra áldozni, hogy támogasson minket és segítsen minket. És ahogy Jézus elmondta azt, hogy hogyan legyünk utakká, azt is elmondja, hogy hogyan legyünk igaz barátokká. Ezt a János evangélium a 15. fejezetében, amikor a szőlőhöz hasonlítja Jézus magát, abban a történetben a 9-től a 14.
versekig olvashatjuk. Ahogyan az Atya szeret engem, ugyanazzal az isteni szeretettel szeretlek én is titeket. Maradjatok meg, és éljetek ebben a szeretetben. Én mindig engedelmeskedem Atyám parancsainak, ezért állandóan a szeretetében élek. Ugyanígy, ha engedelmeskedtek parancsaimnak, ti is állandóan a szeretetemben fogtok élni. Mindezt azért mondom nektek, hogy ugyanaz az öröm töltsön be titeket is, mint engem, és örömötöknek ne legyen semmi híja. Ezt parancsolom nektek, ti is úgy szeressétek egymást, azzal az isteni szeretettel, ahogyan én titeket. Nincs annál nagyobb szeretet, mint amikor valaki az életét adja a barátaiért. Ti pedig a barátaim vagytok, ha folyamatosan megteszitek, amit parancsolok néktek. Igazából nem nagyon mond Jézus mást itt, amikor arról beszél, hogy hogyan legyünk az ő barátai, mint amikor arról beszélt, hogy hogyan legyünk olyan kutak, akik képesek az örökké valóság vizét továbbadni másoknak. Ott is az volt a lényeg, csak itt egy másik irányból indít. Ugyanaz a lényege az Isten szeretetében lenni. Csak itt onnan indul, hogy azt mondja, hogy szeressétek egymást, előtte maradjatok meg az én szeretetemben, mert én is megmaradtam az én Atyám szeretetében. Ugyanaz a forrása annak, hogy mi igaz barátok, hogy egy ilyen támogató tölgyfák legyünk, mint annak, hogy mi olyan kutak tudjunk lenni a környezetünkben, akik az Isten szeretetét továbbadják, akik meg tudják mutatni az Istent azoknak az embereknek akik körülötte élnek, akik ott vannak. Ahhoz, hogy Isten fel tudjon minket használni kútként, és abban, hogy az ő segítői és társai legyünk, ahhoz az Isten szeretetében kell lennünk. De ez a szeretet nem csak ehhez kell. Ha belegondolunk, ez a tölgyfa hogyan reagált, amikor összetalálkozott a kővel? Nyilván először megkérdezte, hogy miért zárod itt el a vizeket, meg hogy egyáltalán, de aztán hiába ő volt az egész probléma okozója, amikor kiderült, hogy ő erről mit sem tud, akkor a tölgyfa türelemmel elmondta neki a helyzetet. Nem neki támadt, nem leorrolta egyből, hogy hát nem igaz, hanem mikor kiderült számára, hogy a kő mit sem tud arról, hogy mekkora bajt, milyen bénultságot okoz másnak, akkor türelemmel elmondta neki elmesélte az egész helyzetet, és igazából, amikor kiderült számára, akkor szeretettel kezdett el rágondolni. Azt mondta, hogy milyen jó, hogy nem egy gonosz kő zárta el az utat. És igazából ez a szeretet ezután arra sarkalta, hogy segítsen ennek a kőnek, aki nem volt képes egyedül elmozdulni abból a helyzetből, amivel valaki mást megbénított, amivel valaki másnak egyébként fájdalmat és szomorúságot okozott. És meggátolta abban, hogy azt a feladatot, azt a szolgálatot, amiért ő oda lett helyezve, azt tovább csinálja. És ez a szeretet, ami a tölgyfában is ott volt, mint igaz barátban, ez igazából mondhatjuk, hogy az ellenséggel szemben is megnyilvánult. És nagyon szépen leírja ezt az egészet, hogy hogyan változott meg az ő hozzáállása. Onnantól, hogy kiderült, hogy semmi rossz szándék nem volt ebben a kőben. Mekkora mértéke ez a szeretetnek? Az, ami felülírja a fáradtságot, mert már itt napok óta ment ez a fa, felülírja a fáradtságot, felülírja a félelmet, hogy esetleg sikeres lesz-e, mi lesz azzal a kuttal, mi lesz az ő barátjával. És esetleg a dühöt, hogy hát ott van, és látom, hogy miatta van minden. És mégsem támad neki. Mégis ez a szeretet, ez erősebb. De ez az a szeretet, amit csak Istenben tudunk megtapasztalni. Magunktól nincs bennünk ilyen szeretet, én azt gondolom, ami mindezeket felül tudná írni.
és segítésre késztetne minket. És én azt kívánom, hogy ugyanez egy gyerekmese, bár egyébként egy keresztény mese, de hogyha még tovább viszitek és gondolkodtok, és kerestek hozzá, még kb. Kétszer egy ideig tudnék hozni történeteket hozzá, amiket folyamatosan mindig találtam, ahol ugyanazt mondja Isten. Én azt gondolom, hogyha így sokszor visszagondolunk erre, nekem már többször volt, hogy egy-egy helyzetben segített, vagy eszembe juttatott a Bibliából egy történetet. Ez a kis mese, amivel aztán úgy érzem, hogy le tudtam győzni az én rögtön emberi reakciómat, amit tettem volna, és lehetőségem volt teret hagyni Isten szeretetének. És én azt gondolom, hogy ez a mi legfőbb feladatunk, megmutatni a körülöttünk élőknek, és nekik a legnehezebb, nem azokkal, akikkel ritkán találkozunk, hanem akik nap mint nap ott vannak, megmutatnunk az Isten szeretetét, megmutatni az örök életnek a forrását, mert ezt a feladatot kaptuk az Istentől, amikor elküldött minket. És én kívánom azt, hogy mi mindannyian telve legyünk az ő szeretetével, a mi kutunk az ne apadjon el, hogy be tudjuk mutatni őt azoknak, akik hozzánk jönnek. Amen. Köszönjük szépen a szolgálatot. Most Isten tiszteletünket fejezzük be a 48-as számú ének első-második versszakával, utána ima után pedig a 3. és 4. versszakkal. Jó Istenem, olyan hálás a mi szívünk, hogy Te olyan vízzel itatsz minket, és olyan szeretetet adsz nekünk, amiben ha mi megmaradunk, akkor ez egyszerűen tovább árad rajtunk. Kérünk Istenünk Téged, hogy függetlenül attól, hogy milyen szerepben, akár segítőként, akár egy kútként helyezel minket oda, ahol vagyunk. Te add, hogy az a szeretet, amit tőled kaptunk, amit megtapasztaltunk benned, az soha ne fogjon belőlünk. És kérlek Istenem, segíts, hogy mi olyan nyitott szemmel és nyitott szívvel legyünk a körülöttünk élők felé, hogy észrevegyük azt, ha nekik segítségre van szükségük, akármilyen apró legyen is ez, és add, hogy azzal a szeretettel tudjunk azokra az akadályokra gondolni, amelyek a mi fejlődésünk, vagy akár a mellettünk levők fejlődésének útját állják, hogy aztán nekik is segíteni tudjunk, úgy, mint amilyen szeretettel ez a tölgyfa is viselkedett ebben a történetben. Kérlek Istenem, add, hogy
a te szereteted, az kilátszódjék bennünk minden nap, és mindenhol, ahol csak járunk. Amen. Nem ti választottatok engem, hanem én választottalak titeket. Én bíztalak meg benneteket, hogy menjetek és teremjetek gyümölcsöt. Azt akarom, hogy maradandó gyümölcsöt teremjetek, és hogy az Atya adja meg nektek, amit csak kértek tőle a nevemben. Tehát azt parancsolom néktek, isteni szeretettel szeressétek egymást. Amen.